Sebők János a vendégem, jó reggel, tehát még csak kapkodom a levegőt pillanatnyilag. Ez is egy tünet. Ez is egy tünet, de az 300-at még nem kell befizetni. Nem. Tudod, azt mondta az én főszerkesztőm, hogy mindenképpen vizsgáltassam meg magam, de neki az nem tudom, hogy eszébe jutott, hogy te, ha jól tudom, nőgyógyászati rendelést tartasz, úgyhogy elnézést kérek, de lehet, hogy nem ez fogjuk most. De most komolyan, tehát az interneten nőgyógyászati rendelést tartasz, ma az Egészségügyi Minisztérium elé vonulsz. Meddig feszítheted a húrokat, és mit vársz ettől? Én azt az életmódot élem tovább, amit immáron 19. éve élek, tehát eljutottam a rácsos ketrectől a rácsos ágyig. Tehát tulajdonképpen én mindig egy ügynek rendelem alá ezt a metakommunikációt. Ez nagyon hosszú ideig a természetvédelem erről, ügye de volt. Tehát egész másról szólt. Így van, most az én az embervédelem ügyének rendelem alá ezt a kommunikációt, vagy metakommunikációt, mert úgy látom, hogy amiképpen az emberi faj veszélyezteti a természetet, olyképpen veszélyezteti most egy kormányzat, egy hatalom az emberi egészséget és az emberi méltóságot. Hát én a vízidíjban az emberi méltóság megsértését látom elsősorban. A 300 forint, de most ez a vízidíj lenne az? Pontosan. Csak a 300 pontosan. Forint? Hát én kicsit beszűkítem Ez nagyon beszűkítem. Én beszűkítem szándékosan, mert nagyon örülök, hogy egyszerű kérdések vannak. Tehát engem, mint filozófust ez a helyzet vonz, és örömmel tört el, hogy föltesznek egy egyszerű kérdést, és erre lehet egy egyszerű választ adni, mert annyi bonyolult kérdés van a világban, ami tulajdonképpen nem válaszolható meg. Most adott a sors egy egyszerű kérdést, hogy akarom-e a vízidíjat. Hány ilyen egyszerű kérdésre lehetne még egyszerűen válaszolni, és hogyha ezeket föltennénk mindig, akkor mindannyian azt mondja, akarsz adót fizetni? Nem. És még sorolhatnám, tehát most direkt én is sarkítok. Így van, hogy... de most a helyzet lehetővé teszi, hogy közösségi élményként válaszoljunk egy egyszerű kérdésre. És elmondanám, hogy miért tartom én ezt felháborítónak, vagy miért érzem úgy, hogy megalázó. Pont azért, mert kicsi. Tehát az Intercontinental Hotelben valamikor működött egy fehér nemű tolvaj, aki csak a fehér neműket vitte el. Nem vitte el a pénzt, nem vitte el akkor még nem is volt mobiltelefon, mert ez a Kádár korszak alatt volt. És 5 évig tudott működni, mert ciki volt följelenteni. Tehát a kislopás a legmegalázóbb. Én ebben éppen azt érzem megalázónak, hogy csak 300 forint. És úgy érzi mindenki, hogy hát ez ellen tiltakozni ciki, hát most mit jelent 300 forint? 270 forint egy jegy, egy vonaljegy. Fél doboz cigaretta ára. Egy fél doboz cigaretta ára. És ha 100 000-re lopnak meg, ha 1 millióval károsítanak meg, akkor lehet föllépni ellene. Csak arra gondolok, hogy te, aki egy környezettudatos ember vagy, számtalanszor reggelről reggelre azzal találkozom itt a Mokkában, hogy a hétköznapi ügyeinket nem tudjuk megoldani. Környezetszennyezés, Budapest mocskossága, koszossága, autópálya matrica, színes fémlopás. Tehát olyan dolgok, amikben sokkal, de sokkal sürgetőbb, nagyon gyors döntéseket kellene hozni. És mégis azt gondolom, hogy ezek az ügyek sokkal inkább egy filozófus kaliberébe tartozó ügy lenne. Képzeld el valamit, nem lekicsinyelve azt, aminek most nekiálltál. Hogy ezeket eddig miért nem vállaltad fel? Mindig jönnek az életemben szinte megmagyarázhatatlan pillanatok. Tehát vannak ügyek, amik megérintenek, és vannak ügyek, amik nem érintenek meg. Hát ezt én több eszében is fejtegettem, hogy miért pont az őserdők problémája érint meg, és érintett meg akkor, és tart lázban most is. Nem tudom megmagyarázni. Tehát van, amikor üzeneteket kapok, János. És azt mondom, hogy emellé az ügy mellé oda kell állni. Igen, most az őserdő egy globális kérdés, ez pedig egy politikai ügy most. Így van, tehát én most úgy érzem, hogy ismét átléptem egy határt, és a saját személyiségfejlődésem szempontjából is ez fontos, mert mindig átlépek határokat. Én valójában ismersz régóta, én ugyanaz az ember vagyok, mint 10-20-30 évvel ezelőtt. Én legszívesebben ott ülnék az írógép előtt, és élnék, mint egy befelé fordult, szinte autisztikusan zárt értelmiségi. Ezt a zárt értelmiségi burkot pattintgatom magamról. Először
a környezetvédelem, a természetvédelem irányába mertem lépni metakommunikációval. Utána jött a bulvár, most pedig azt mondom, hogy miért is ne szabadna politizálni. Tehát miért ne élhetném meg azt, miért hogy politizálok, jó, és kiállok egy ügy mellett, illetve egy rövid időre, március 9-éig a kommunikációmat, az életemet, az üzenetnek az epicentrumát egy adott ügynek rendelem alá. Szerintem ez egy nagyon érdekes és kihívó feladat. Én azt várnám el, hogy szabad marad, és ügyek, valóban ügyek mellé, és nem pedig politikai célok mellé áll. Ezáltal lettem szabad. Tehát azt gondolom, hogy most lettél, de mitől mondani? Nem azt fogják mondani, hogy Fidesz aktivista vagy, és nem filozófus. Én nem a Fidesz mellett állok, én egy adott ügy mellett állok. Tehát elképzelhető, hogy év múlva egy másik ügy mellett állsz. Adott esetben az is elképzelhető, hogy egy másik politikai szándékot fogsz ezzel erősíteni? Mert akkor ennek kéne következni. Tűnik ez a szabadság adott esetben. Pontosan arról van szó, hogyha engem egy ügy megérint, akkor amellé az ügy mellé fogok állni. És most ez az ügy érintett meg. Tehát az ügy a fontos, nem pedig a politikai szándék. Engem nem érdekel, hogy ezt melyik párt vetette föl. Én azt érzem, hogy lehetőség van arra, hogy egy apró szervilis megalázottság ellen egy közösségi gesztus által tevőlegesen fellépjünk. És nagyon jó, amiről beszéltél, hogy pontosan az a jó, hogy végre egy nem filozófusi pillanat az életemben. Tehát úgy érzem, hogy ez hiányzott az életemből, hogy egy leegyszerűsített helyzetben nemet vagy igen tudjak mondani. Most igent mondok egy leegyszerűsített helyzetben. De azért az egyszerűsítésekkel nagyon kell vigyázni. Igen, vigyázni kell. Mert az élet nem fekete-fehér. Pontosan, de az én életem 30-40 éven keresztül arról szólt, hogy nem fekete-fehér, hogy minden szürke, hogy minden átsejlik. Tehát én elég hosszú ideig voltam bonyolult az életben ahhoz, hogy pár napra egyszerű lehessen. Mi lesz ma az egészségügyi minisztérium előtt? Számítasz arra, hogy elküldenek? Számítasz arra, hogy találkozol Horváth Ágnessel, és hogyha találkozol, akkor például ebben a ruhában mi lesz? Hát én először is őrületbe szeretném hajszolni Horváth Ágnest ezzel a slágerrel, másrészt pedig kihívnám egy televíziós vitára. Tehát én szeretném, hogyha nem szakmai vita folyna, Horváth Ágnes is egy nő, és gondolom van szíve. Én egy érzelmi vitát szeretnék folytatni a vizitdíjról, mert szerintem a vizitdíj éppen azért, mert egy kis összegről van szó, egy érzelmi kérdés és egy indulati kérdés. De az érzelmi kérdés azt, hogy megértem a héten, sorbaállás, vizidi befizetésre, egy kórházba, ahol ugyanaz a kádári élet érzés. Öt nyugdíjas állt, majd odaérkezett egy koraszülött gyerekkel egy hölgy, és ott állt a döntés előtt mindenki, hogy a alig álló nyugdíjas, vagy a koraszülött gyerekkel érkező hölgy menjen előbb 21-nek a befizetendő sorban, és egy pillanat alatt ott volt az élet. De hát tehát ez a szervilizmus, tehát miért kell visszahozni a szervilizmust? Hát tehát az SZDSZ arról beszél, hogy szabadság, hogy egy fokozódó szabadság, hogy piaci társadalom, és ami a közérzet szintjén megjelenik a vízidíj által, az a legsötétebb kádári szervilizmus. Megyünk, 300 forint sorba állunk, Moszkvába, halér. De értette a szöveget? Hogy ne értette? Akkor rendben van. Hisz le van egyszerűsítve, te mondtad. Köszönöm szépen.